Köszönöm, Plesinsky Judit, Telex. Izrael szerintem meghívta Netanyahut az 56-os forradalom 70. évfordulóján tartott állami ünnepségre, és hogy Netanyahu ezt elfogadta. Ön közben azt mondta, hogy újra jelentkezünk a Nemzetközi Büntetőbíróságba, ami ugye körözi Netanyahut. Valóban meghívta az izraeli miniszterelnököt, és hogyha igen, akkor ez hogyan egyeztethető össze azzal, hogy azt is mondta, hogy vissza akarunk lépni az ICC-be, és ha valóban idejön Netanyahu, akkor letartóztatják-e? Köszönöm szépen a kérdést. Minden állami vezetőt, legyen miniszterelnök vagy elnök, nagyon sokukkal beszéltem. Mai nap is talán a kanadai miniszterelnökkel fogok beszélni, holnap a szerb elnökkel fogok beszélni, meg még nem is tudom, hogy több állami vezetővel. Mindenkit egységesen, nem tettem kivételt, meghívtam az 1956-os forradalom 70. évfordulójára Magyarországra. Ez egy olyan ünnep lesz, amit méltó módon szeretnénk megünnepelni. Innen is üzenem az Operaház főigazgatójának, hogy ne adja ki bérbe haveroknak az Operaházat, mert az Operaházban is fontos rendezvényt szeretnénk tartani, állami rendezvényt főigazgatóra, ami méltó az 1956-os forradalom 70. évfordulójához, de erről majd megy hivatalos irat is. Én világosan fogalmaztam az izraeli miniszterelnöknek is, nem visszalépünk, mert megvizsgálták a kollégáim, és még meg tudjuk állítani a kilépést június 2-áig, hogy a Tisza kormány feltett szándéka, hogy ezt megállítsa, és hogy Magyarország tagja maradjon a Nemzetközi Büntetőbíróságnak. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nem árultam semmiben zsákba macskát. Ha valaki tagja a Nemzetközi Büntetőbíróságnak, és olyan ember lép a hazánk területére, aki körözés alatt áll, akkor őt őrizetbe kell venni. És azt hogy le fogják tartóztatni? Nem kell nekem mindent elmondani telefonon, feltételezze szerintem minden állam és kormányfőről, hogy tisztában van ezekkel a jogszabályokkal. Megválaszoltam a kérdését, köszönöm szépen. Van-e